Kevés mindenféle táskában, annyi az egy. De az csak ilyen elmész valahova, nem akar sok cuccot vinni, az arra. Hát én dolgozni is ebbe akartam volna menni. Vigyél egy kis szatyorba a többi cuccot. Kajádat beraknád egy kis szatyorkába, bazzol, azt én ezt akkor... nem veszem fel, ezt elszorul a vértégülés. Olyan hülye ez a gyerek, mint egy zsák szar, bazd meg. Melyik? Játékba. Olyan nyomorék, most komolyan megmondom. Olyan hülye, mint a föld, bazd meg. Menettünk egy fagyit akartunk enni, de majd le... Nem viccelek, hanem tényleg olyan hülye, mint a föld, bazd. Most nem bírok jobban. Értelmes? Meghal minden embere. Ez nem értelmes. Jó, most üvöltözök a videóban. Hülye ez itt is. Itt is megdobjuk az összes. Ez olyan sötét, mint a föld, bazd meg. Hülye, mint egy zsákszak. Vette a rendőr. Martina, veszek neked olyan melltartót, amit néztél. Melyiket? Azt a 2 darabosat. Ez jól is néz. Azt a csillámosat, jó? Jó. Nem láttad az árát? Nem. Abban milyen kell neked? Szerintem SS. Vagy egy csomag papírzsakit rakj, egy kis pénzt, telefont, ennyi. Meg a pénztárcám. A pénztárcát. Mert headsetet akarok a fülembe. Ennyi, nem kell semmi. De akkor hogy headset, ez nagyon fontos. Hát fontos is, mikor megyek dolgozni. De jössz haza? Szerintem igen. Ott van a kifli, a szalámi. Mit csinálok csirke mellett? De megint ezt a gatyát nem vehetem fel, hát nekem rám fog szólni. Milyen gatyát vegyek? Tedd fel azt a feketét, amit vettünk. Melyiket? Azt a csinosat. Én abba akarok menni. Én leszorom, én abba megyek. Mert ebben jó dolgozni, mert ez csípőgat és nem kell 2 percenként húzgálnom, mert leszarom a véleményét. Mi? Amit vettünk feketét a kinciból, Miért érdekel egyáltalán a véleménye? De egyikben már voltam dolgozni. Másikban meg elindultam, de ott át is vettem. Mert a másikat én elfelejtettem, hogy azt tudod, olyan, mint ami élére van vasalva. Igen. De én ilyenben nem is tudok elmenni dolgozni. De ha valahol mész, akkor fölveheted. De most azt akartam volna vinni. Mit? Azt a kis táskát. Vigyed azt!